Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és a mostani tesztalanyunk az egy gyűrű. Méghozzá az, aminek a doboza itt van előttem, ez a Lunaring 2.0 egyébként, és hát a gyűrű az most itt van az ujjamon, mert ezt hordom most már lassan, lehet már több mint 2 hónapja, és ebben a szelencében szoktam tölteni, és ebből a dobozból vettem elő. Kezdjük azzal, hogy ez nem egy olcsó gyűrű, a magyarországi ára 150 000 forint, ha a Lunának a saját webshopjában nézed, akkor ilyen 350-60 dollár, ami elég sok pénz, és az ember azt is várja el, hogy akkor ez egy nagyon szipi-szupi okos gyűrű legyen, és el kell mondjam nektek, hogy szerintem ez az. Tehát, hogy nem biztos, nem vagyok abban teljesen meggyőződve, hogy ér ennyi pénzt egy gyűrű, de arról meg vagyok győződve, hogy a gyűrűs piacon az egyik legjobb gyűrű van az ujjamon, és egy csomó pozitív tapasztalatom van vele, úgyhogy ezekről szeretnék beszámolni, de hát nyilván az van, hogy ezt én így innen nem fogok gyűrűt mutogatni nektek, szóval, hogy valószínűleg egyre kevesebbet fogtok látni a fejemből ebben a videóban, mert hogy mindjárt átmegyek a másik oldalra, és megmutatom nektek közelről azt, hogy mi van a dobozban, hogyan működik, és milyen alkalmazás van hozzá. De azt az előjáróban szeretném leszögezni, hogy ez úgy került hozzám, hogy először a Luna kiküldött egy sizing kitet, ami egy ilyen nagyon csinos dobozkába jött. Ebben ugye látjátok, hogy minden méretből van belőle egy, amit a Luna gyárt, és ezekből kell kiválasztod azt, hogy te melyiket szeretnéd aztán utána egy tényleges gyűrű formájában az ujjadra húzni, és ez fontos, hogy megcsináljátok, mert nálam a 10-es méret lett a nyerő végül, miközben a Galaxy Ringből a 11-es volt nekem a jó, tehát független attól, hogy ezek elvileg szabványméretek valamelyest, de mégiscsak azon, hogy érdemes kipróbálni egy sizing kittel, hogy mi újság, és amikor megrendeled a Luna Ringet, akkor először ezt fogod megkapni, ebben kiválasztod a méretedet, azt megírod nekik, és utána küldik ki a tényleges gyűrűt, úgyhogy mindenképpen ez az első lépés, de hogyha mindent jól csináltál, akkor lesz egy ilyened neked is. Szóval itt van előttem a doboz, meg a tok, és most már maga a gyűrű is, és kezdjük talán magával a gyűrűvel. Ugye, ha látjátok ezt a kis gyűrűt, akkor azt is látjátok, hogy nehezen tudok rá fókuszálni, de egyébként pedig ez egy teljesen standard méretű okosgyűrű, és a szokásos belső eszköztár van benne, ami azt jelenti, hogy különböző szenzorok vannak itt, PPG szenzor, bőrhőmérséklet szenzor, van beépített gyroszenzor, valahol el van rejtve benne egy akkumulátor, aminek a méretét nem specifikálja a Luna, aminek az az oka, hogy minél nagyobb a gyűrűd, annál nagyobb lesz benne egy picivel az akkumulátor, szóval nem is lehet neki pontos méretet megadni, de ugye ez a sztori, és az egyetlen ilyen design elem az a finom kis hullám, ami a gyűrűnek a felső felén van, mert hogy ugye az a tudnivaló róla, hogy miután a szenzorok itt vannak a kör belső karimáján, az a szenzoroknak ide kell illeszkedniük, oda, ahol az ujjad végénél a bőr a legvékonyabb, és akkor itt mér a legpontosabban a Luna Ring is, de ez ugye minden okos gyűrűre jellemző egyébként, szóval ezt kell róla tudni külsőleg. Több színben létezik, én ezt a shady feketét kértem, ezt a mat feketét, de van sokkal sötétebb, fényesebb fekete is, arany, ezüst, szóval, hogy amit szeretnél, olyat választasz, és tényleg egy ilyen kis észrevehetetlen kis bigyó, nyilván vastagabb, mint egy ilyen általános gyűrű, amit egyébként emberek hordanak, de egyáltalán nem bántó, szóval, hogy így abszolút oké. A dobozban igazából ez volt benne, ami ugye a hordtokunk. Ez egy kifejezetten kis cuki dolog, ugye így nyílik ki, és látjátok, hogy most már fel is villant rajta egy ilyen fény, ami azt jelzi, most ilyen nagyobb a 3/4 részre villan fel, hogy mennyi ennek a cuccnak a töltöttsége. Ha viszont a gyűrűt beleteszem, amit egyféleképpen lehet, akkor ismét felvillan mindjárt körülötte, és azt jelzi, hogy mennyi a gyűrűnek a töltöttsége, és hát nyilván, ahogy töltődik, és te mondjuk rányítsz erre a dologra, akkor utána fogod látni, hogy hol tart a töltés. Na, a tokról még annyit kell tudnotok, hogy itt kap betápot egy Type-C-t, és ez egy ilyen tapadásmentes alja van neki, hogy ne csúszkáljon semmilyen asztalon, jól is szívja magára mindenféle szennyeződést. Viszont nem tud vezeték nélkül tölteni, ami szerintem ennyi pénzért azért benne lehetett volna. Ugye látjátok, az elején van egy kis LED, ami mutatja, hogy működik.
és egyébként pedig nagyon kis, aranyos, kis kedves tok, szóval tényleg meg vagyok vele elégedve, jól is néz ki, könnyen használható, tök egyértelmű, szóval, hogy igazából nincs vele semmi különösebb problémám. Ez egy jópofa gyűrűtöltő tok, ami egyébként 7 alkalommal teljesen fel tudja tölteni a benne levő gyűrűt, és a gyűrűben levő akkumulátor is 6, 7, 8, 9 napig is elketyeg, ami azt jelenti, hogy ha elmész egy hónapra és csak a tokot viszed el, akkor a tokot sem kell töltsed, hanem elég hetente egyszer beletenni a gyűrűt, és megvagy. Úgyhogy ebből a szempontból ez kifejezetten kellemes. Na, és akkor beszéljünk egy picit arról, hogy mit tud egyébként ez az egész történet, de ahhoz, hogy tudjak nektek mutatni alkalmazást, föl kell vegyem a gyűrűt, és kell hozzá egy telefon. Ja, itt látjátok a telefonos alkalmazást. Ugye most fönt látszik, hogy megy egy ilyen kék csík, ami a szinkronizációt jelzi, mert hogy egyébként a gyűrű a telefonnal nem szinkronizál magától, hanem csak akkor, amikor te megnyitod konkrétan az alkalmazást, mert valamit akarsz tőle. Ez ugye nyilván energiatakarékossági okokból van így. A kezdő oldaladat egyébként te állíthatod össze, ez amit most én használok, ez a Luna által javasolt kezdőoldal, amiben ugye látszanak azok az adatok, amik így a napoddal kapcsolatosak alapvetően, és látod, hogy mennyi az aktivitási pontod, mennyi a készenléti pontod, látszik, hogy milyen volt az alvás, tehát, hogy ezek a dolgok mind megvannak, illetve, hogyha vannak aktivitásaid, edzések, séták, biciklizés, futás, akármi, akkor azok is itt találhatóak. Tehát ez egy ilyen áttekintő dolog, ugye folyamatosan látod a pózusszámodat, és hogy mennyire vagy stresszes. Tehát ezek az értékek ilyen grafikonos jelleggel is benne vannak, ki lehet magadnak tenni napi célokat, és van egy alvás tervező is, ami javasolja neked, hogy mikor mennyire aludni, és mikor keljél föl. Úgyhogy ezt az elmúlt pár nap, illetve az elmúlt egy hét alvási adataiból, meg az ébrelétedből, meg az aktivitásodból számolja ki, és tesz rá javaslatot. Ennél én mindig később megyek aludni, úgyhogy nálam ez rögtön bukó, de körülbelül ezt kell tudni a főoldalról. Na most a gyűrű napközben, amikor nem edzel, vagy nem csinálsz egy konkrét aktivitást, akkor alapvetően 5 percenként mér egy pulzust, meg véroxigén szintet, meg bőrhőmérsékletet, tehát minden mérést lefuttat, és azok alapján rakja össze a statisztikát. Ha viszont elindítasz egy aktivitást, és hogyha itt megnyomok egy gombot itt lenn, akkor látjátok, hogy föl is tudok rögzíteni aktivitást, és hozzá is tudok adni múltbéli aktivitásokat, amit megcsináltam a gyűrűvel, de adott esetben nem indítottam el akkor az aktivitás kezelőt, illetve alvást is tudok használni, hozzáadni meg egyéb dolgot, ami főleg kajálás vagy ivás, úgyhogy ezeket még hozzá lehet adni, és ha elindítanék egy aktivitást, egy edzést, akkor látjátok, nagyon sokféle edzést ismer ez a masina, bármelyiket is kiválasztom, akkor annyi történik, hogy az 5 percesnél valamivel sűrűbb a mintavételezési frekvencia, de a Luna sehol nem kommunikálja, hogy az mennyire lesz sűrű, de mindenképpen egy picit sűrűbben nézi meg az adataidat, mint amikor egyébként nyugalmi helyzetben vagy nem edzesz. Itt a második fülön vannak az alvási értékek, ahol ugye mutatja az összes alvási paramétert, amit ő ismer. Nekem egy kicsit ez most így necces, mert nem aludtam annyira sokat. Itt mutatja az általános egészségügyi értékeket az alvással kapcsolatban, itt pedig konkrétan a legutolsó napi alvás adataidat. Ugye itt fönn tudsz menni a napok között, tehát vissza tudsz menni az előző napra, az egy kicsit jobban alakult, és akkor itt látjátok, hogy milyenek voltak ezek az alvási dolgok. Azt is mutatja, hogy ez mennyire volt elég ahhoz, hogy te regenerálódjál, és hogy mennyire voltál jó légzés szempontjából, mennyi volt az alvásidőd, tehát ezeket mind rögzíti, és alvás monitorozás szempontjából egyébként elég jó, mert teljesen jól eltalálja, hogy mikor megyek el aludni, az, hogy mikor forgolódtam, az, hogy mikor keltem fel, és még a napközben ilyen szundításokat is magától rögzíti. Van egy readiness gomb, ez ugye a készenléted, vagy az éberséget, ha úgy tetszik. Ugye azt látjátok, hogy nagyjából úgy jó vagyok. Most tegnap például oda kellett volna figyelnem, nem figyeltem oda, de hogy itt vannak azok a paraméterek is, amik ugye az ébrelétedet vagy a készenlétedet jelzik, de hogyha most átmegyek a mai napra, akkor egy kicsit jobb értékeket láttok itt. Azt is megmondja, hogy mire kell odafigyeljél, és ugye itt is van egy ilyen monitorozás. Az Activity fülön látjátok azokat a dolgokat, amiket konkrétan rögzítettem, mint tevékenység. Itt is visszamennék mondjuk 16-ára, mert 16-án volt activitym, méghozzá itt volt egy edzés, ha pedig még egy napot visszamegyek, és legyen az 15-e,
akkor pedig azt látjátok, hogy itt is volt egy edzés, méghozzá egy fotballozás, és ha erre rányomok, akkor ugye magáról az edzésről is kapok információkat, illetve ezt konkrétan én nem indítottam el, hogy ez egy edzés, tehát itt nem volt annyira bő információ, de a 16-án történt erősítést, azt viszont elindítottam, és akkor itt látjátok, hogy sokkal komplexebb a dolog, de az is látszik már rögtön ebből a grafikonból, hogy azért messze nem tökéletes, mert itt van egy olyan letörés, ami biztos, hogy nem volt meg ebben az edzésben, tehát ennek itt egy folyamatosabb görbének kéne lennie, de sajnos ennyire nem tud jó lenni a Luna Ring, mint amennyire szeretnénk, vagy mint amennyire egy óra pontos. Na most ettől függetlenül ugye számol maximális pulzusszámot, meg számol lépéseket, meg ugye számol elégedett kalóriákat is. Hát ugye itt az van, ez az 536, hogy ezt most éppen alulmérte, mert ugye a másik csuklóma hordok egy Watch 7 Ultrát, és az ennél jóval többet mért, illetve van, amikor fordítva van, és a Watch 7 Ultra mér kevesebbet, ez pedig többet, miközben hát az a helyzet, hogy nekem az a most már 2 hónapos tapasztalatom, hogy a Watch 7 Ultra sokkal inkább eltalálja a kalóriaszámot, és sokkal inkább eltalálja azt, hogy milyen a pulzus állapotom az edzés közben, tehát erre a feladatra a gyűrű az egyszerűen kevés. Azért, mert hát egyrészt ugye a mintavédétezési frekvenciája nem olyan sűrű, másrészt pedig azért, mert amikor meg adott esetben elég sűrű lenne, akkor valamiért pontatlan, esetleg elcsúszik az ujjadon, vagy mondjuk akár az izzadság miatt nem tudja rendesen mérni a pulzusodat, meg az egyéb egészségügyi adataidat sem. Úgyhogy ezeket tudják az edzés dolgok, és van a legutolsó fülön a Life OS, ami a Lunának a saját alkalmazása, és ez azt tudja, hogy ezzel tudsz te beszélgetni ezzel a történettel, és megkérdezhetsz tőle bármit. Ami azt jelenti, hogy megkérdezheted, hogy mit egyek, és akkor itt van egy AI mögötte, egy LLM-re épített saját fejlesztésű AI, ami hát itt szépen megpróbál válaszolni az ilyen jellegű kérdéseidre. Na most azt kell tudni róla, hogy ez nem egy general AI, tehát hogy ez nem válaszol bármire. Ha megkérdezed, hogy mi volt a választások eredménye, akkor nem tudja. Ha megkérdezed, hogy hogyan kell lekódolni egy 3D-s játékot Pythonban, akkor arra nem fog tudni válaszolni, szóval ilyeneket nem tud, de például tud olyanokat, hogy tudsz feltölteni a kamerával képet, és például, hogyha most gondoljátok, akkor lefotózom, hát nem magamat, mert az annyira nem érdekes, hanem lefotózzuk mondjuk a Luna Ringnek a dobozát, és utána, ha csak így rányomok erre, akkor azt magától is teszi, hogy megkérjem, hogy analizálja, és akkor ezt meg fogja tenni, és hát remélhetőleg igen. Rögtön megmondja, hogy ez mi van a képen, meg egy csomó egyéb információt ad róla, de igazából ezt én arra használtam az utóbbi időszakban, hogy mindenféle olyan dolgot kértem tőle, hogy ételeket fotóztam le, és azoknak az ételeknek a kalóriáit vártam el tőle, erre is mutatok egy példát. Azt mondja, hogy hát először is elmondja, hogy sok kalória, sok zsír, és hát ez nem feltétlenül a legjobb. És meg tudom azt is kérni, hogy számolja ki, hogy ez hány kalória. Ilyenkor általában egyébként visszakérdez, hogy körülbelül mekkora adag, vagy hány gram, tehát megpróbál minden pontosabb lenni. Egyébként elég jó hatásfokkal eltalálja a kalóriákat, és amikor ezt itt megtaláltad, akkor azt is mondhatod neki, hogy adja hozzá a napi beviteledhez, és akkor szépen rögzíti. Az AI-jal történt beszélgetéseket mind meg lehet nézni visszamenőleg, és például itt ez egy olyan beszélgetés volt, amiben megkértem, hogy ezt a tonhalsalátát rögzítse a napi beviteleim közé, és ezt ő megcsinálja, csak ugye az a gond, hogy egyrészt utólag nem tudod visszanézni a tegnapit, csak mindig az aktuális napit látod, másrészt pedig nem számol magától kalóriát, és nem is kalkulálja bele sem az állapotodba, sem az aktivitásodba, tehát semmilyen szempontból nem vezeti ezt a kalóriát, viszont szintén ezt a Life OS meg lehet kérni, a Luna AI-t, hogy legyen kedves és számolja össze a napi kalóriabeviteledet, és mondja meg, hogy az sok, kevés, és hogy mit javasol, és akkor arra persze természetesen tud válaszolni, de ez, hogy mondjam, ha nem kérdezgetem magát az alkalmazást, akkor nem az eszköztár szerves része, hanem nekem kell kierőszakolni belőle. Szóval, hogy elvileg tudná, de még nem tették bele, nem implementálták olyan szinten, hogy az jó legyen. Úgyhogy én úgy érzem jelen pillanatban, hogy a Luna Ringnek ez a Life OS része, ezzel az LLM-es chatbottal igazából egy nagyon jó ötlet, rendkívül sok
lehetőség van benne, de még az út elején vannak, és ezek nincsenek kiaknázva. Viszont ami vicces, hogy ez, ugye látod, hogy eddig az egész alkalmazás angolul volt, de például magyarul kérdeztem meg tőle, hogy hogyan méri ő a pulzust, és látjátok, itt tökre magyarul válaszolt, meg magyarul szedte össze nekem tegnap este, hogy milyen beviteleim voltak kaja szempontból, és így látjátok, magyarul javasolja, hogy ez jó-e vagy nem jó, elmondja, hogy nem ettem eleget, hogy ennyi aktivitáshoz több táplálékbevitelre lesz szükség. Tehát igazából azon a ponton, ide elkezdesz vele magyarul beszélgetni, és ez lehet egyébként hangalapon is, akkor magyarul fog válaszolni, tehát tud az LLM mögötte magyar nyelven is. Vagyis az van, hogy ez egy jó ötlet, tehát hogy az, hogy benne van egy ilyen AI felület, és lehet vele beszélgetni, ez kifejezetten kellemes, és nagyon sokféle dologra rá lehet venni, úgyhogy én ezt abszolút üdvözlöm, és azt látom, hogy ebben tényleg vannak opciók, hogy ennek a tudását kiterjesszék, és még több információt tudjon adni az ember kapcsán, bármit is szeretnénk az egészségügyi szituációnkról kérdezni. Úgyhogy ezt tudja az alkalmazás. A helyzet az, hogy ha a lépésszámot kérdezed, meg az edzések követését, meg a futás bringázást, akkor nem ez a legpontosabb szerkezet, ami létezik a világon. Majdnem minden okos óra ennél pontosabb, de egy ilyen jó közelítésre azért eltalálgatja a dolgokat. Tehát ilyen trendkövetésre nagyjából oké. Az alvás monitorozása az kifejezetten jó, viszont a véroxigén szintet azt nekem mindig alulmérte, tehát abban például nem elég ügyes, de az, hogy mikor aludtam el, milyen fázisai voltak, mennyit forgolódtam, mennyire vagyok kipihent, azokat rendszeresen jól eltalálta, szóval ilyen szempontból nincs vele problémám, ezt a célt ezt abszolút hozza. A pulzusszámot is jól tudja követni, és nem mondom, hogy orvosi pontosságú, de azért itt is az van, hogy ha nagyon kiugró, akkor azt egyből észleli, úgyhogy ilyen szempontból is teljesen valid a történet. Tehát azt mondom, hogy akkor nem sportolnak aktívan, vagy nem egy maratonra készülnek fel, vagy nem számolják a kalóriákat minden nap, nem tudom, tizedes jegyig pontosan, azoknak a Luna Ring is elég támpontot ad a tekintetben, hogy egyáltalán jó irányba haladnak-e, vagy sem. Szóval ilyen szempontból viszont elégedett vagyok vele, de hát nyilván az van, hogy ez még mindig csak egy gyűrű, tehát egy nagyon pici eszköz, egy nagyon pici ponton mér, és éppen ezért nem is tud ennél sokkal pontosabb lenni a tudása. Viszont lassan elkezdenék összegezni. Ugye az van, hogy ez egy drága kis holmi. Nagyon nívós csomagolásban, szuper tartozékokkal, átgondoltan, jó minőségben prezentálja a Luna ezt a cuccot. Ugye ez nem is a Luna a cég neve, hanem Noise, de ugye a Luna a terméknek a neve. Tehát, hogy ez tényleg egy nagyon színvonalas berendezés, és az az alkalmazás is, mint írtak hozzá, szerintem az is nagyon rendesen meg van írva, nagyon sokféle adatot biztosít a számunkra, össze lehet kötni egyébként Google Fit-tel is, és tényleg minden olyan dolog, ami úgy általában így az egészségeddel, fitness állapotoddal, wellness állapotoddal kapcsolatos, az úgy jó közelítéssel eltalálja. Nem lesz pontos, nem tud pontos lenni. Ugye ez egy nagyon pici karikán levő, nagyon kevés szenzor. Egy olyan gyűrűgyártóról tudok, aki a teljes karikát belülről telerakta szenzorokkal, 16 szenzoruk van, de az nincs piacon az a gyűrű, valahogy még nem jutottak el odáig, de a legtöbb gyártó, beleértve a Samsungot, az Órát és a többieket is, mindazt csinálja, hogy így a gyűrűnek az alsó felületére teszi a szenzorokat, vagyis oda, ahol a legvékonyabb a bőröd az ujjadnak a végén, úgyhogy ebből ennyit lehet egyelőre kihozni. Ez egyébként nem kevés. Lépésszám szempontjából egy 10%-os eltérés van a gyűrűnél, az edzéseknél szintén egy 10-15%-os eltérés van, plusz vagy mínusz irányba, ez ugye edzéstől függ a gyűrű és mondjuk egy normális óra között, tehát hogy abszolút nem mondanám nagyon exaktnak ezeket az eredményeket, de azt látod, hogy eleget edzettél-e, ahhoz képest eleget aludtál-e, ahhoz képest eleget ettél-e, tehát hogy ezeket a dolgokat mind tudja követni, és tök jó tippekkel segít téged abban, hogy egy picit stresszmentesebb legyen az életed, vagy legalábbis hogy mondjam, tehát hogy így egészségügyi szempontból egy picit kiegyensúlyozottabb legyél. Szóval, hogy ilyen szempontból viszont egy tök jó kis partner, meg hát ugye az van, hogy akik nem szeretik az órákat, mert nagynak tartják, meg bufláknak, meg mit tudom én, azoknak a gyűrű is lehet, hogy bőven elég támpontot ad a tekintetben, hogy milyen az alvásuk, milyen a mozgásuk, mozogtak-e eleget, és adott esetben, hogy olyan van, akkor még lehet is kérdezni ettől az AI-tól, ami bele van építve a Lunának az alkalmazásába, és ez fontos elmondani, hogy egyszer kifizeted rá azt a pénzt, amibe kerül, ami nem kevés, de utána nincsen semmiféle havidíjas szolgáltatás, nem kell előfizessél semmire, hanem azt, amit most láttatok az alkalmazáson, amit bemutattam, az mind jár alapáron, és csak amióta használom, jött rá
rengeteg frissítés, sőt, azt kell mondjam, hogy elég hosszan leveleztem a supporttal is, mert nekem az volt a problémám, hogy azok a képek, amiket csináltam ételekről, azokat nem tudta analizálni, és visszaküldött hibaüzenetet, és elküldtem nekik, van egy belső report, felület, hogy létszi, nézzetek rá, és egyből jött a válasz, és rögtön csinálták, és nem mondom, hogy gyorsan megoldották, de 1-2 héten belül meg tudták oldani a problémámat, és azóta tökéletesen működik. Szóval, hogy egyelőre úgy érzem, hogy a Luna mögött van szándék, van fejlesztési kapacitás, és úgy néz ki, hogy van terméktámogatás is, ami mind-mind nagyon örömteli, úgyhogy annak ellenére, hogy ez egy drága termék, én igazából meg vagyok vele elégedve, és azt gondolom, hogy ezek azok a dolgok egy gyűrű mellett, a jó alkalmazás, a jó support, az AI funkciók és a folyamatosan bővülő funkcionalitás, ami miatt az ember azt mondja, hogy igen, azt érzem, hogy mégiscsak megérte talán ennyi pénzt kiadnom érte, pláne akkor, hogyha egyébként is utálom az órákat, és nekem elég egy gyűrű is a mindennapi életemhez. Úgyhogy ezt ugye a Luna Ring. Lehet kapni Magyarországon, van hivatalos forgalmazás, beteszem ide a linket a leírásba, hogyha valaki kedvet kapott volna, akkor meg tudja vásárolni. Nekem nem a magyar forgalmazó küldte ide, hanem még a lunások, és talán akik követik régóta a csatornát, tudják, hogy egy hosszú folyamat volt. Mire először megjött a méretezőkészlet, $5 vámot ki kellett rá fizetni, visszaküldtem a méretemet, aztán nem kaptam meg a gyűrűt, akkor elmentem, találkoztam velük Berlinbe, az IFA-n panaszkodtam, vagy lehet, hogy az MVC-n, teljesen mindegy, és akkor végül is megérkezett a gyűrű ide a kezembe, illetve a zsebembe, és azóta fixen használom minden nap, és folyamatosan nézem összevetésben a Galaxy Watch 7 Ultra adataival, és ez az, ami miatt el tudtam nektek mondani, hogy nekem mik a hosszú távú tapasztalataim ezzel az eszközzel, és annak ellenére, hogy bőven meg lehet létezni gyűrű nélkül, nyilván lehet létezni gyűrű nélkül, pláne ha már van egy órád, én azt gondolom, hogy ez egy drága termék, de egy csomó mindenben hozta azt, amit elvártam egy ilyen árszintű terméktől, és igazából nem is igazán tudom, hogy mi az, amit még elvárhatnánk tőle. Nekem az egyetlen elvárásom az, hogy legyen olcsóbb. Úgyhogy körülbelül ezzel fejezném be ezt a rövid, ami nem is olyan rövid bemutatót a Luna Ringről. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki ezt megtekintette. Van egyébként egy írásos anyag is a mobilarénán, hogyha szeretnél róla olvasni, akkor ott van. Ha pedig még hasonló videókat szeretnél nézni ezen a csatornán, akkor itt az óriási lehetőség, hogy feliratkozz, és akkor nem fogsz lemaradni a később érkező tartalmakról sem. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!